Megújult a nyírbátori térségi orvosi ügyelet épülete, ahol 17 település lakóinak házi orvosi ellátása működik. Bátorliget, Encsencs, Kisléta, Máriapócs, Nyírbéltek, Nyírbogát, Nyírcsászári, Nyírdérzs, Nyírgyulaj, Nyírlugos, Nyírpilis, Nyírvasvári, Ömböl, Penészlek, Pirice, Pócspetri és teremközségben élők biztonságát növeli a több mint 40 millió forintos beruházás. Erre azért volt szükség, mert Nyírbátor 2016-ban kilépett a kistérségi társulásból. És másnap megüzente levélben, hogy hagyjuk el azt az orvosi ügyeleti helységet, ahová korábban a kistérségi társulás költözött. Ennek az előzménye az volt, hogy Nyírbátor egy STK az STK-nak a felújítását végezte 450 millió forint értékben, és akkor a kistérségi társulást megkérte, hogy az orvosi ügyeletet működtessük az STK épületében, mert hogy az uniós kívánalmaknak így tudott Nyírbátor megfelelni. A kilépést követően azonban a térség 25 ezer emberének orvosi ellátása került veszélybe. Ekkor fogalmazódott meg a kistérségi társulás részéről, hogy új orvosi ügyeletet alakítsanak ki a térség centrális helyén, Nyírbátorban. Nyírbátor működtet egy soros, tehát egy orvossal működő ügyeleti rendszert, ami 42 millió forintjába kerül a korábbi 27 millióval szemben, és ilyen formán a város megengedheti magának, hogy plusz 16 millió forintot fizessen ki egy olyan ügyeleti ellátásért, ami sokkal kisebb, mivel hogy egy orvos dolgozik ott, míg a mi kistérségű orvosi ügyeleti rendszerünkben két orvos látja el a feladatot. A terület és településfejlesztési operatív program keretében megvalósult beruházás létkérdés volt a nyírbátori kistérség 17 településének lakói számára. Egy nemrég készült felmérés alapján ugyanis az emberek értékrendjében az egészség áll az első helyen.